A Magyar Pszichológiai Társaság így. Magyar Pszichológiai Társaság tudományos titkáraként szeretettel köszöntöm a Magyar Pszichológiai Társaság tudományos nagygyűlésének, 22. országos tudományos nagygyűlésének hallgatóit. A megnyitót szeretném rögtön felkérni Fábry Györgyöt, az ELTE kommunikációs ügyekért felelős rektorhelyettesét, hogy tartsa meg megnyitóját. Köszönöm szépen. Elnök úr, tisztelt elnökség, kedves kollégák! Valószínűleg azon a 21 alkalmon, ami korábban a... Működik ez? Melyest? Igen, működik. Kicsit megemelem, hogy a dologhoz igazítsam. Az esemény fölügyemelni fog, nagyszerű. Nagyon. Igen. Méltóvá váltunk az esemény magasságához. Az előző 21 ilyen eseményen vélhetőleg, amikor önöket vendégül látták a különböző felsőoktatási intézményekben, akkor mindannyiszor közölték, hogy milyen megtiszteltetés az intézmény számára, hogy ott tartják ezt a rendezvényt. Nyilván, mint a vendéglátó, befogadó intézmény vezetésének a képviseletében én is ezt teszem, de engedjék meg, és semmi másról nem szeretnék most beszélni önöknek pár szót, mint arról, hogy ez egyáltalán nem egy formális öröm, egyáltalán nem egy formális köszönet azért, hogy idejöttek közénk, hiszen nekünk, az ELTE-nek, különösen ezekben az időkben valóban nagyon fontos momentum, hogy éppen ez a szakma, ennek a szakmának az Országos Szakmai Társasága tartja itt a közgyűlését. Az eltések, itt ülő eltések pontosan tudják, de akik más intézményből érkeztek, szintén tapasztalhatták, hogy az elmúlt bőfél évben egyetemünk sűrűn szerepelt a nyilvánosságban. Azt kell mondanom, ilyen példátlan támadássorozat még nem ért felsőoktatási intézményt, mint az ELTE-t. Ennek ellenére a valódi megméretéseken az ELTE nagyon jól szerepelt. Nagyon jól szerepelt, hiszen hogyha megnézzük a jelentkezéseket, például a továbbtanulási jelentkezéseket, továbbra is az ELTE nem egyszerűen a legnépszerűbb, hanem kimagaslóan a legnépszerűbb intézmény. Az országos tudományos diákköri versenyeken, amelyek most tavasszal voltak a döntői, önök közül is, vagy az önök tanítványai közül is sokan ott voltak és szépen szerepeltek. Az ELTE hallgatói voltak azok, akik kimagaslóan a legjobb eredményt érték el. A kutatási eredmények, publikációs rangsorok és egyebek tekintetében szintén egyértelműen az ELTE az a magyarországi intézmény, amelyre nyugodtan mondhatjuk, hogy mind történeti, mind színvonal értelemben az ország első egyeteme. Ezt azért tudtuk elérni, mert hogy olyan hallgatóink, olyan oktatóink és olyan diszciplináink vannak, amelyek ezt a való életben, a valóságban kiérdemlik. És ezek között a pszichológia szak, a pszichológia képzés, a pszichológia publikációs eredményei, és különösen a pedagógiai pszichológiai kar mindenképpen élen jár és kiemelkedik. Csak néhány adatot, amit nem tudom, ismernek-e, hogy például az elsőjelentkezések jelentkezések tekintetében ezen a szakterületen az 1/3 az első jelentkezőknek erre a karra jelentkezett. Messze kimagaslóan, mint az összes többi intézménynél. Ugyanígy mondhatnék számokat arról, hogy a különböző rangsorokban az ELTE pedagógia pszichológiai kara az országosan vezető első, második, harmadik helyen található. Nem fogom ezeket a statisztikákat végigidézgetni, csak szeretném azt jelezni, hogy nekünk az, hogy a pszichológia művelése itt az egyetemünkön ilyen magas szinten zajlik, az mindenféleképpen lényeges a tekintetben, hogy hogyan gondolkodunk magáról az egyetemünkről, hogyan tudjuk az egyetemet kifelé bemutatni. De fontos egy másik szempontból is, és ezért is jó, hogy itt vannak önök, mivel az egyetemünk a tavaly elkészült stratégiai tervébe teljesen világossá tette, hogy egyetlen igazi mércéje van, egyetlen igazi kimenete van az ELTE fejlesztésének, nevezetesen a nemzetközi esedés. Az ELTE-nek a nemzetközi szintéren kell versenyképesnek lennie. Nekünk, és elnézést azoktól a kollégáktól, akik nem az ELTE-n dolgoznak, valószínűleg a számukra ez nagyképűen hangzik, de az ELTE-nek nem az a kérdés, hogy Magyarországon a legjobb-e, mert Magyarországon egyértelműen a legjobb. Nekünk az a kérdés, hogy nemzetközi szinten elfogadnak-e minket. Nekünk az a kérdés, hogy a nemzetközi tudományban, a nemzetközi felsőoktatásban vajon hogy fogunk szerepelni. E tekintetben az, hogy számon tartott, a nemzetközi szakmai életben számon tartott tudósaink vannak nem csak a természettudományok területén, az rendkívül fontos. Rendkívül fontos az is, hogy idegen nyelvű képzésünk van nem csak
a természettudományok területén. Talán tudják önök is jól, hogy az ELTE-n az idegen nyelvű képzések tekintetében a pszichológia képzés az szintén a legnagyobb számú képzések között van, a leginkább népszerű képzések között van, országszerte és Európa szerte is. Tehát azt kell mondanom, hogy a mi számunkra az, hogy a pszichológia oktatás, a pszichológia kutatás az ELTE-n zajlik, az ELTE-n ilyen kimagasló eredményeket ért el, az valóban egy nagyon fontos elem. Én azt látom, és engedjék meg, hogy félig meddig külsősként, ha mondhatok valamit, úgy látom, hogy nem is kell félnünk attól, hogy az önök tevékenysége az valamiképpen kikerül majd a figyelem középpontjából. Ahogy én elnézem a körülöttünk levő változásokat, nincs az a szakága a pszichológiának, amelynek nem lennének bőségesen vagy kutatási területei, vagy akár paciensei is az elkövetkező években. Úgy látom, hogy abban a nagy-nagy programban, hogy az egyetem bizonyítsa a relevanciáját, hogy az egyetemi kutatás bizonyítsa azt a társadalom, a döntéshozók, a média számára, hogy szükség van tudományművelésre, a pszichológia aztán biztosan nem fog gondokkal küszködni, bőven találnak érvet majd arra, hogy miért van önökre szükség. Egyébként ez úgy gondolom, hogy e tekintetben, ami nagyon rossz az országnak, nagyon rossz a környezetünknek, ennek a szakmának valószínűleg rendkívül jó, hiszen bőven találnak kutatni és megoldani való területeket. Annyit még hadd mondjak el ennek kapcsán, hogy a mi számunkra itt az egyetemen belül is egy nagyon komoly kérdés, hogy hogyan tudjuk újra rendezni, kapcsolatokról szól ez a konferencia, hogyan tudjuk a kapcsolatokat újraépíteni magán az egyetemen belül. Itt megint csak a pszichológiának kiemelkedő szerepe lesz, szerepe van már most is. A mi kulcskifejezésünk az egyetemen belüli fejlesztésekben az, hogy interdisziplinaritás. Hogyan tudjuk azokat a gátakat, azokat az időnként irracionális falakat, amelyek éppen hogy meglevő, éppen hogy esetlegesen kialakult fakultások között vannak, hogyan tudjuk átlépni. És e tekintetben éppen a pszichológia szolgál már nagyon jó példákkal. Pedagógia, pszichológiai kar. Tehát vannak evidensen működő együttműködések a pedagógia területével, ugyanilyen jó együttműködések vannak a kommunikáció területével, a szociológia területével, ma már a jog területével is. Tehát látjuk azt, hogy a pszichológia alkalmas arra, hogy valóban megtalálja ezeket a kapcsolódásohogy mi ezt ösztönözzük is, hogy valóban e tekintetben adjanak példát, és legyenek ösztönzőek az egyetemen belül. Annak érdekében, hogy ez a, ugye ismerik ezt a német kifejezést, ez a Streiter-Fakultäten, amit mondjuk azt, hogy a fakultások vitája, ne fordítsuk visszájnak. A fakultások vitájában a társadalomtudományoknak, a humántudományoknak nagyon komoly bizonyítani valójuk van mostanában. E tekintetben mi a pszichológiára számítunk. Számítunk arra, hogy a társadalmi innováció területén meg tudja mutatni a pszichológia, hogy bizony nem csak műszaki és reáltudományokra van szükség az országban, tudják jól, hogy ekről is nagy viták zajlanak. Az Eötvös Loránd Tudományegyetemnek az egyik legnagyobb értéke, hogy multidisziplináris egyetem. Sokféle tudomány van itt, ha a humántudományokban is nemzetközi szintű eredményeket tudunk bemutatni, és be tudjuk azt mutatni, hogy igenis a legjobb felkészültségű középiskolások érdeklődnek a humántudományok iránt, akkor az az ELTE-nek jó. Ezért jó az is, hogy önök itt vannak, ezért jó az is, hogy ezzel is üzenni tudjuk, hogy a magyar pszichológia otthon van az ELTE falai között. Jó tanácskozást ennek jegyében. Köszönjük a kedves megnyitó szavakat, és szeretném felkérni Olá Attillát, a Magyar Pszichológiai Társaság elnökét, hogy pár szót megnyitóképpen szintén mondjon. Az egyetemen egy rektor helyettes után nekem lejjebb kell vennem a mikrofont. Kedves kollégák, tisztelt vendégeink, hölgyeim és uraim! A 85 éve annak, hogy a pszichológia iránt elkötelezett magyar tudósok megalapították a Magyar Pszichológiai Társaságot. Mégpedig azzal a törekvéssel, hogy kivívják Magyarországon a pszichológia tudománynak az önállóságát. Ma a pszichológia a legnépszerűbb tudományok egyike hazánkban, és tehát nem csak, hogy azt mondhatjuk, hogy önálló, hanem nagyon népszerű is.
Az idén is például többszörös a túljelentkezés az egyetemeken, és hát 2500-an hallgatnak pszichológiát a különböző magyar egyetemeken. Ez egy örvendetes tény, mivel hosszú évekre visszatekintve ezt tapasztaltuk. Ugyanakkor tapasztaljuk azt is, hogy a szakmai együttműködés és a szakmai szolidaritás terén elerőtlenedtek a viszonyok. Azt mondhatnám, hogy itt van valami tennivalója a Magyar Pszichológiai Társaságnak, hiszen az alapítóknak az volt az másik nagy óhaja, hogy legyen egy nagy összefogás a pszichológia munkásai között, így szövegezték akkor ezt az óhajt. A Pszichológia Társaság tulajdonképpen azért jött létre, hogy facilitálja a kapcsolatokat, és természetesen észlelje és tegye szóvá, hogyha valami olyat tapasztal, hogy a win-win stratégiák helyett inkább a egymás kiszorítása működik a pszichológus társadalom közösségében, amire sajnos volt tapasztalat az idén például a klinikai pszichológia területén. A nagygyűlésnek tradicionálisan a célja tulajdonképpen az ezévi tudományos termés élvezetes elfogyasztása. Tehát én nem gondolom, hogy itt nekünk foglalkozni kéne a magyar pszichológus társadalom aktuális problémáival. Mégis meg szeretném jegyezni azt, hogy a 22. kongresszusunknak, vagy nagygyűlésünknek a szlógenje a fogjunk össze. A kapcsolataink világa azt szeretné üzenni, hogy mi magunk, a pszichológus társadalom is nézzünk magunkba, és használjuk fel azt a szaktudást, amivel mi rendelkezünk, a saját közösségünkön belüli kapcsolatoknak az erősítésére. Úgyhogy az én elnöki megnyitómnak tulajdonképpen két kérése lenne. Az egyik, hogy legyen ez a konferencia a minőségi tudomány és a szakmaiságnak az ünnepe. Másrészt legyen ez a konferencia a kapcsolatépítés és a összefogásnak az előmozdítója. Én szeretném megköszönni a nagygyűlést előkészítő szakmai közösségnek az eddigi munkáját, az önkénteseknek a munkáját. Szeretném megköszönni az nyitónap előadóinak azokat a nagyon érdekes és nagy közönséget vonzó előadásokat, és szeretném megköszönni az ELTE rektorának a védnökséget, rektorhelyettes úrnak a buzdító szavakat, és hát mindenkinek kívánok ismeretbeli gazdagodást, nagyon jó tanácskozást, és remélem, hogy egy jó hangulatú konferencián fogunk majd részt venni. Éljen a pszichológiatudomány, éljenek a pszichológusok. Köszönjük szépen a hivatalos megnyitót, és a minden nagygyűlésen, tudományos nagygyűlésen egy nagyon fontos esemény a Pszichológiai Társaság, illetve más tudományos szervezetek által kiosztott díjak. Úgyhogy a mostani programpontunk a következő díjaknak az átadása
lesz. Átadásra kerül a társaságért emlékérem, és szeretném megkérni Varga Andrást, a Magyar Pszichológiai Társaság titkárát, hogy mondja el méltatását Kis Enikőnek, aki ebben az évben a társasági emlékérmet kapja. Kedves Enikő, jó téged megint a körünkben látni. Most röviden, jó nekem ez a magasság is. Nem vagyok kosaras. Amit mondok, az köztudomású, de jó hallani, ezért tömören összefoglalom. Dr. Kis Enikő egyetemi tanár széleskörű oktatási tevékenységet folytat, amelyben graduális képzések épp úgy szerepelnek, mint posztgraduális képzések. A BA és MA előadásain kívül tevékeny részt vállal a mentálhigiénés szakirányú posztgraduális továbbképzésben, és a Pszichológiai Intézet doktori iskolájában Pécsett a személyiség- és egészségpszichológiai doktori programban, amelynek egyúttal vezetője is. Ő volt az angol nyelven folyó pszichológus képzés egyik létrehozója, és a program jelenlegi vezetője. Tudományos munkásságában kiemelkedő jelentőségű a Szondi Lipót kutatási csoport létrehozása, a Pécsi Egyetem Pszichológiai Intézetének oktatóiból és hallgatóiból. Nemzetközileg is magasra értékelik azt a tudományos és szervező munkát, amelyet etéren végez és folytat. A Szondi Társaság hivatalos lapjának, a Szondiánának ő az egyik szerkesztője, és mint a Szondi Lipót Alapítvány kuratóriumi elnöke, a szondi életmű gondozásának egyik vezető egyénisége. Az utóbbi években tudományos érdeklődési köre kiszélesedett, és magában foglalja az egészségpszichológia bizonyos területeit. Elsősorban a szisztémás autoimmun kórképekben szenvedő betegek személyiségjellemzőinek komplex klinikai és egészségpszichológiai megközelítését kutatja, és ezen a területen komoly elismerést vív ki magának. Kis Enikő a Széchenyi István ösztöndíj nyertese, számos elnyert OTKA-pályázat témavezetője, több mint 100 tudományos publikáció szerzője. Hosszan lehetne sorolni tudományos és oktatási közéleti tevékenységét. A Pécsi Tudományegyetem szenátusának tagja 2009-től, a Bölcsészkar Karitanácsának tagja 2007-2009 között, valamint az MTA Pszichológiai Tudományos Bizottságának is tagja. A Magyar Pszichológiai Társaság tagja 1986-tól, a társaság egészségpszichológiai szekciójának alapító tagja, továbbá tudományos titkára 2008-tól 2012-ig. Ezen minőségében számtalan értékes szakmai program kezdeményezője és főszervezője volt. Mindezek alapján aligha kerülhet jobb helyre ebben az évben a társasági emlékérem, mint Kis Enikőhöz. Szintén a Magyar Pszichológiai Társaság egyik nagyon fontos díja a Ransburg Pál emlékérem, amelyet a társaság kiemelkedő tudományos munkásságért szokott adományozni. Ebben az évben ezúttal a Ransburg Pál emlékérmet Virág László kapja meg. Gratulálunk hozzá is. És megkérném Varga Andrást, hogy méltatását mondja el. Virág László a hon- és rendvédelmi szervek állománya és vezetői körében ismert és elismert pszichológus. Határőr tiszti pályafutását 1979-ben
őrsparancsnok helyettesként kezdte, majd a Kossuth Lajos Katonai Főiskola határőr tanszékén dolgozott főtanárként, tanszékvezető helyettesként. 1992-ben alapító tagként vesz részt a határőrségi szociológiai és pszichológiai osztály létrehozásában, a határőrségi pszichológiai szolgálat országos és igazgatósági szintű kiépítésében. Pszichológusként a Kossuth Lajos Tudományegyetemen végzett, majd munka- és szervezetpszichológus és T-csoport tréneri képzettséget is szerzett. 1997-től 2012-ig előbb a határőrség, majd a rendőrség, a vám- és pénzügyőrség és a Nemzeti Adó- és Vámhivatal pszichológiai szakterületeit vezette. Részt vett a Magyar Pszichológiai Társaság etikai bizottságának munkájában is. 2009-ben a Magyar Pszichológiai Társaság hon- és rendvédelmi tagozatának alapító tagjai a tagozat kezdeményezéséért, megalapításának előkészítéséért, valamint a rendvédelmi pszichológia terén végzett munkájáért a tagozat tiszteletbeli elnökének választották. Egész pályafutása során fő célkitűzésként állította maga elé a szervezet, a vezetők és az egyének igényeire építő szolgáltató pszichológia kialakítását, a preventív szemléletmód erősítését, a szolgáltatási formák körének szélesítését és az irodai pszichológia helyett a terepen, az állomány körében végzett gyakorlati munka arányának növelését, valamint a rendvédelmi pszichológia szakmai autonómiájának biztosítását. Széles körben hangsúlyozza a paradigmaváltás szükségességét, a széttagoltság helyett az egységességet, együttműködést, tudásmegosztást, a hon- és rendvédelmi pszichológia egyes szakterületei tudásanyagának integrációját, a civil pszichológiai tudomány eredményeinek adaptálása érdekében a szakmai együttműködési kapcsolatok folyamatos bővítését. Tevékenységét végigkíséri a hon- és rendvédelmi pszichológia folyamatos továbbfejlesztésére való törekvés. Számos publikációja közül kiemelkedik a határőrségi pszichológiai tevékenység szakmai protokollja, a rendvédelmi pszichológiai tevékenység szakmai protokollja és a rendészeti szervek HR menedzsmentje projekt tanulmánykötete. Szervezőkészségével, szakmai igényességével, intuíciójával, új iránti fogékonyságával mindig jó csapatot alakított ki maga körül. Az általa vezetett közösségekben az együttműködés, tudásmegosztás kultúráját honosította meg. Kollégái szakmai fejlődését, képzésekben való részvételét ösztönözte, elősegítette, támogatta. Tudását azóta is önzetlenül megosztja. Meg nem alkuvó őszintessége, szakmai alázata példaértékű. Vezetői és tréneri munkája során emberi hitelességével, közvetlenségével sokak körében tesz ismertté és elfogadottá a pszichológia tudományát. Szakmai tanácsaira és élettapasztalatára, szeretetteljes emberi támogatására mindig számíthatunk. Fentiek alapján a hazai rendvédelmi pszichológia létrehozásában vállalt szerepért és a szakterület elfogadtatásáért, fennmaradásáért vívott több évtizedes fáradhatatlan küzdelmért méltó helyre kerül a Ransburg emlékérem ebben az évben is. A harmadik, és egyben egy kicsit más típusú díj, a Radnai Béla díjat a Magyar Pszichológiai Társaság a pszichológia oktatásáért, kiemelkedő oktatásáért adományozza minden évben. Ezt a díjat idén a társaság Komlósi Anna Máriának ítélte a legjobb helyre. Megkérem Varga Andrást, hogy mondja el méltatását. Kedves Anna, külön öröm számomra, hogy ezt a méltatást én olvashatom föl, akivel most már azt mondhatom 38 éve vagyunk egy tanszéken, intézetben, régi kollégák, harcostársak.
Úgyhogy senkit nem fog meglepni, hogy Komlósi Anna kereken 40 éves oktatói karrierrel büszkélkedhet, mely döntően az ELTE pszichológus képzéséhez kötődik. Tanítottak Kardos Lajos, majd a Barkócz Ilona vezette általános pszichológiai tanszéken, majd az első oktatók között került át a Kulcsár Zsuzsanna vezetésével megalapított személyiségpszichológiai tanszékre és az annak utódaként működő személyiség- és egészségpszichológiai tanszékre. Nyugodt szívvel mondhatjuk, hogy domináns szerepe volt a hazai személyiségpszichológiai oktatás irányvonalainak meghatározásában. 100-nál is több hallgatónak volt témavezetője. Többeket ő terelt olyan témák felé, amelyek szakterületén akkori hallgatói ma már jeles, elismert szakemberek. Tudományos diákköri munkák inspirálója is volt több esetben, 2 ízben témavezető tanári oklevéllel díjazták a munkáját. Pályája legelejétől a típusos és egyéni különbségek témája érdekelte leginkább. Bölcsészdoktori disszertációjában a kreativitással foglalkozott, PhD értekezésében a depresszió jelenségkörével kapcsolatos kutatási eredményeit foglalta össze. Kutatásaiban az egészséges és patológiás személyiségműködés viszonyának és társas feltételeinek jellemzőit vizsgálta, és az ezekkel a jelenségekkel kapcsolatos ismereteit igyekezett a gyakorlatba is átültetni. Közreműködött számos gyakorlati relevanciájú teszt hazai adaptációjában. Alapítványi munkája keretében hátrányos helyzetű középiskolákban, továbbá felnőtt betegcsoportok számára szervezett és vezetett depresszióprevenciós programokat közel 2 évtizeden át. Kutatói és oktatói szerepkörében egyaránt arra törekedett, hogy hidat építsen a pszichológia elméleti és gyakorlati területei között, illetve elméleti és gyakorlati szakemberek között. Ennek érdekében tudatosan szervezett olyan munkacsoportokat, ahol szorosan együttműködtek kutatók és alkalmazott területeken dolgozó szakemberek. Legújabban a 2010-es őszi árvíz, majd a vörösiszap katasztrófa indítatására a sok embert érintő krízishelyzetek szakmai segítő feladataival kezdett el foglalkozni. Egyfelől szakmai önkéntes segítőként dolgozott és dolgozik mai napig is a gyakorlatban, másfelől a kríziskezelés pszichológiai ismereteinek és tapasztalatainak összegzésében vállalt szerepet. A vörösiszap katasztrófa idején a Kormányzati Koordinációs Bizottság tudományos tanácsa őt bízta meg a pszichológus csoport munkájának megszervezésével és koordinálásával. 4 évtizede vesz részt a Magyar Pszichológiai Társaság munkájában. A Pszichológusok Szakmai Etikai Bizottságának 20 éven át volt tagja. Az első szakmai etikai kódexben a kutatásetikai rész kidolgozását ő végezte. Mindezek alapján aligha kerülhet jobb helyre a pszichológia oktatásáért Radnai Béla díj, mint Komlósi Anna Máriához. Hogy én azt mondom, hogy nagyon sokan megérdemelnének hasonló szakmai díjat, mint amit most én is megkaptam. És azt gondolom, hogy abban, hogy most ebben a szerencsében én részesültem, azért annak is szerepe van, amit olyan kevéssé hangsúlyozunk, amikor az öregedésnek vagy az öregségnek az értékeit és a jutalmait hangoztatjuk, hogy bizony túl kell lenni bizonyos életéveken, ahogy a szakmai figyelem az emberre irányulja milyen értelemben is. Az, hogy az ember már a 65-ös, én a 66-on túl vagyok, ez remélem, hogy biztató azoknak, akik most még nem kaptak ilyen díjat, hogy a munkájuk megérdemelten meg fogja kapni ezt az elismerést. A másik dolog pedig, hogy amikor az ember egy szakmai díjat átvesz, bármilyen legyen is az, soha nem egyedül kapja. Én nagyon hálás vagyok azoknak az elődeinek, azoknak, tehát akik a
szellemi gyökereknek tekintek, és itt én hadd nevesítsek néhány ember, a legősibb gyökerektől, ahonnan én szakmai értelemben indultam. Marton Magda, Kuncsás Zsuzsanna, Bartóczy Ilona, Plé Csaba nevét szeretném kiemelni, és természetesen nagyon-nagyon sok munkatársnak, nagyon sok kollégának köszönhetem, hogy meg tudtam tenni, amiket meg szerettem volna tenni a szakmában. Innen csak 3 nevet szeretnék kiemelni. Hát mindenek előtt sajnos ő már nincs köztünk, és nem is tudom, hogy a jelenlévők ismerik a nevét. Fűri Anna nevét szeretném megemlíteni, akitől a krízisben fantasztikus érdemei voltak. Ő nagyon sok szakmai segítséget adott nekem önzetlenül bármikor, és ugyanígy nagyon sok segítséget kaptam a kutatói munkában Rózsa Sándortól önzetlenül és készségesen bármikor. Továbbá mindig szakmai hátteremnek és támogatónak éreztem Olá Attilát, úgyhogy nagyon hálás vagyok ezekért. Az pedig, hogy a katasztrófa pszichológiában ilyen elmélyülten jelen vagyok, ezt soha nem tettem volna meg, ha nincs Lénár Tábota, aki a maga lelkesedésével nem hiszem a műfajba. Úgyhogy én azt gondolom, hogy itt nagyon sokan vegyék úgy, hogy ez a díj, ez valahol rejtettem már nekik is szól, és köszönöm szépen mindenkit. Két díj átadása van még hátra. Ez a 2 díj közül az első a Kardos Lajos emlékérmet szeretné a Társaság és a Magyar Tudományos Akadémia Pszichológiai Bizottságának közös díjáról van szó, úgyhogy szeretném megkérni Cigler Istvánt, aki ott ül hátul, hogy ha előre fáradna és átadná a díjat. Ebben az évben Csibra Gergely kapta a Kardos Lajos emlékérmet, állítólag itt van. Itt volt. Szóval én, mivel most Csibra Gergely nincs itt, tulajdonképpen eredetileg úgy gondoltam, hogy ezt a díjat akkor fogjuk átadni, amikor ő megtartja az előadását pénteken, úgyhogy ha megtetszek engedni, akkor ezt elhalasztjuk akkor, jó? Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. A Mérei Ferenc publikációs díjat a Magyar Pszichológiai Társasághoz tartozó Magyar Pszichológiai Szemle hozta létre, és adományozza minden évben. Kiváló tanulmányt írt szerzőnek, aki ebben az évben ezúttal Bernát Ágnes kapja ezt a díjat. Gratulálunk hozzá. Igen. Bocsánat, még egy. A díjak átadását követően még egy rövid díjátadást szeretnénk lebonyolítani. A Life Garden nevű szervezet létrehozott egy olyan kezdeményezést, amelynek során cikkíró pályázatot hirdetett meg pszichológia képzésben lévő hallgatók számára. Idén a cikkíró pályázatnak több kitüntetettje is lett, ők oklevélben fognak részesülni. Szeretném megkérni ezúttal Pető Orsolyát, hol van az Orsolya, hogy adja át a cikkíró pályázatuk nyerteseinek az okleveleket. Üdvözlök mindenkit szeretettel, csak néhány szót szeretnék a Life Gardenről
elmondani, mert nem biztos, hogy mindenki ismeri. A livegarden.hu oldalt pszichológusok hozták létre, azzal az eltökélt céllal, hogy népszerűsítsük a pszichológiát, és tegyük közérthetővé, fogyaszthatóvá a mindennapi ember számára is. És ennek érdekében egyrészt működik rajta egy szakemberkereső, úgyhogy mindenkit szeretnék arra biztatni, akit bármilyen pszichológiai szolgáltatást tud nyújtani, hogy ingyenesen tud rajta regisztrálni, úgyhogy tegye meg. Illetve két hetente jelenik meg rajta a szakemberek, regisztrált szakemberek által írott ismeretterjesztő cikkek. Büszkélkedhetünk már akár 150 000 olvasói számmal is, úgyhogy fejlődünk. A harmadrészt pedig ebből kinőtt egy pszichológiai műhely munka is, egy ilyen szakmai közösség, amivel nagyon érdekes dolgokat hozunk létre. Többek között például egyik büszkeségünk a kreatív nevelési eszközök. Ezekről mind-mind pénteken, amikor az előadásunk lesz, akkor szívesen beszélgetünk azokkal, akik ott lesznek. És gondoltuk, hogy nem csak a végzett, már működő szakemberek számára tesszük lehetővé ezt a publikációs felületet, úgyhogy meghirdettük ezt a cikkíró pályázatot, amire nagyon izgalmas, újszerű megközelítésű cikkek érkeztek a hallgatóktól, és nekik szeretnénk megköszönni ezeket a nagyon izgalmas írásokat egy-egy oklevéllel. Úgyhogy kérlek mindenkit, aki úgy tudja magáról, hogy ő pszichológus hallgató is írt ebben a pályázatban, hogy fáradjatok ide ki hozzám. És csak annyit szeretnék megtenni, hogy mindenkinek elolvasom a nevét, és legalább a cikk címét. Gyere Csaba, mert te vagy az első. Az első Szabán Csaba, aki önállóan is írt egy cikket, és egy 4-es közösségben is. Zene nélkül mit érek én, avagy miben rejlik a DJ szakma vonzereje. Szinte biztos vagyok benne. Köszönöm. És várjál, mert nem úszod meg ennyivel, mert rögtön jön a 4-es csapatotok. Eredendő gonoszság, vagy a körülmények kényszere. Egy 4-es csapat írta ezt a cikket, úgyhogy neked jár még egy. Kezet is fogunk még egyszer. Oké. A 4-es csapat egyetlen hölgy tagja, Kardos Judit, ugyanazzal a címmel. Ugye. Köszönjük szépen. Szintén a 4-esből Kovács Balázs. Köszönjük. És ugye még egy eredendő gonoszság címmel Virág Lajos a 4. Köszönjük. És akkor egy olyan hölgy, aki 2 cikket is írt, ő Sallai Vanda. Egyik cikk címe Neveljünk társas életre. Másik pedig Babonák megküzdés vagy a kontroll hamis illúziója. Köszönjük szépen. Van egy Fintoredinánk, ő nincs itt, hogyha minden igaz, azért a címét elmondanám, ha ide lenne, így van. Az éber figyelem, vagy mennyire éljük meg a jelen pillanatot, egy nagyon izgalmas, aktuális téma, de ő nem tudott eljönni, ugyanis most van a legdurvább vizsgai időszak, úgyhogy aki el tudott jönni, külön köszönöm, hogy megtettétek. Urbán Ágnes, az igazság hangja címmel írt. Miért gondoltam, hogy nem vagy itt? Köszönöm szépen. Van egy András Bálintunk, közepes tanuló, vagy az érettség és az osztályzat címmel. Köszönjük, nagyon izgi téma volt. Köszönöm. Pálfi Krisztina, minden igaz, ő sem tudott eljönni, a vonzás szabályai, párkapcsolatok titkos mozgatórugói címmel írt cikke. Mecser Anikó, a Facebook függőség kialakulásáról írt cikket, nagyon-nagyon izgalmas téma szintén. Köszönöm. Csajbok Zsófi, akinek van még egy külön tulajdonsága, hogy közben a gyakornokunká is avanzsált. Olyat választunk párnak, amilyenek mi magunk vagyunk, címmel írt cikket. Ámos Dorottya, ő sincs itt. A felnőtté válás és a változó anya-lánya kapcsolat című cikket küldte be.
Azért egy taps jár neki. Szász Brigitta, hogy tetszik a hazug reklám? Nagyon sokan olvasták. Második helyezett vagy. Köszönöm. És sajnos pont az a hölgy vizsgaidőszak miatt nem tudott eljönni, akit a legtöbben olvastak, 1003 ember olvasta, Mihalecki Luca, Én a sánta kutyát előbb utolérem című cikket, egy bukott hazugság vadászvallomása alcímmel. De azért neki is jártak. Köszönjük szépen, és a megnyitóból most már csak egyetlen programpont van hátra, 2 pontosabban. Varga András szeretne fontos információkat elmondani a konferencia bonyolításával kapcsolatban, illetve Bárdos György szeretne szólni szintén. Kedves megjelentek, azt hiszem csúcsot döntöttünk idén, nem csak a nagygyűlésre való jelentkezők számának tekintetében is, több mint 500 fizető résztvevője van ennek a nagygyűlésnek, ez az utóbbi évtizedek legnagyobb létszámú nagygyűlése, és abban is csúcsot döntöttünk, hogy hányan jelentek meg a megnyitón. Ennyien még a megnyitón nem szerepeltek. És Komlósi Anna az előbb arról beszélt, hogy öregedjünk csak meg nyugodtan, majd előbb-utóbb megjutalmaznak bennünket. Nem kell más tennünk, mint várni. Öröm volt látni ezt a sok fiatalt, akik már hamar kezdik, és igyekeznek, hogy jó öregek legyenek, de azért én azt mondom, ne siessenek annyira. A Tudományos Programbizottság elnökeként szeretném annyit elmondani, hogy a program ebben a jó kinézetű, tetszetős programfüzetben található. Még a legutolsó pillanatokban is sor került bizonyos módosításokra. Ha valaki kíváncsi ezekre, akkor ne legyen rest, menjen el a www.mptnagygyűlés.hu, szóval a nagygyűlés honlapjára, és ott a programok között megtalálja a legújabb változtatásokat. Na most az, hogy mi maradt el, azt nem mondom el, de egy cserére felhívom a figyelmet. Pénteken az M8-as és az M10-es műhely helyet és időt cserélt egymással, azért, hogy bizonyos ütközéseket elkerüljenek. Tehát aki pénteken délután műhelyekben érdekelt, az a programfüzettől eltérően az M08 és M010 műhely cseréjét tartsa evidenciában. Ezt majd el fogom mondani a pénteki plenáris előadásokon is. És egyben szeretném akkor átadni a mikrofont Bárdos György professzor úrnak, aki a Nagygyűlés Szervező Bizottságának elnöke, aki szeretne még mindenki számára néhány hasznos ismeretet elmondani. Szeretettel köszöntöm a nagygyűlés résztvevőit. Először is, hogyha már a különlegességekről van szó, akkor egy érdekes különlegessége ennek a nagygyűlésnek, hogy az én tudomásom szerint a társaság 80 éves fennállás alatt először fordult elő, hogy a Nagygyűlés Szervező Bizottsága nem a pszichológiai tanszékek vagy intézmények közül került ki, hiszen a Szervező Bizottság nagyobb többsége az Egészségfejlesztési és Sportományi Intézet képviseletében lett a bizottság tagja, de hát persze nekünk nagyon sok közünk van a pszichológiához, az itteni végzésű hallgatók nagy többsége az engem is ismer már kezdettől fogva, hiszen 40 éve tanítok én is pszichológusokat, de azért ez egy érdekes felállás, és gondolom, hogy nem gyakran fordul elő. A Szervezőbizottság nevében szeretettel köszöntöm a nagygyűlés résztvevőit, és néhány technikai információt szeretnék önökkel megosztani, illetve mindenek előtt szeretném megköszönni a Szervezőbizottság tagjainak a közreműködését, és paradox módon 2 olyan nevet szeretnék említeni, nem az Egészségfejlesztési és Sportományi Intézet dolgozói vagy oktatói, hanem a Magyar Pszichológiai Társaság titkárságának kiváló munkatársai, Bíró Editnek és Pál Editnek szeretnék mindenek előtt rendkívül nagy köszönetet mondani, akik a szervezés egy igen-igen jelentős és oroszlán részét elvégezték, és egyben nagyban megkönnyítették a mi munkánkat. Még szeretném jelezni a
nagygyűlés megnyitójának résztvevői számára, hogy tegnap lezajlott a nagygyűlés első eseménye, a Nyílt Nap, amelyen körülbelül 80 fizetős és körülbelül 30 hallgatói résztvevő vett részt, és 4 kiváló előadásban, és azt gondolom, hogy ez egy olyan hagyomány, amit érdemes a nagygyűléseken tovább folytatni, rendkívül jól sikerültek ezek az előadások. Úgy tudom, hogy ezek a Kari honlapon lassan, vagy a nagygyűlés honlapján fent lesznek, tehát meg is lehet majd őket nézni. A következőkben néhány technikai információt szeretnék meg önökkel megosztani. Mindazok, akik a nagygyűlés teljes tartamára regisztráltak, körülbelül 400-an vagyunk, jogosultak arra, hogy minden kávészünetben, pontosabban 3-szor, hiszen kaptak a táskájukban 3 kávéjegyet, néhány pogácsát, kávét vagy üdítőt kapjanak. Itt a második emeleten, illetve az első emeleti folyosón elhelyezett asztaloknál a kávéjegy leadása ellenében ezt az üdítőt elfogyaszthatják egészen péntek délig bezárólag. A második információ az, hogy azok, akik a nagygyűlés teljes tartamára befizettek, jogosultak arra, hogy a Magyar Pszichológiai Társaság vezetősége által a nagygyűlés szervezőbizottságával együtt adandó ma esti fogadáson részt vegyenek. Ez 19 órakor kezdődik lent az aulában. Szeretettel várunk mindenkit, és kérem, hogy érezzék jól magukat ezen a rendezvényen is. Továbbá, ugye most már hagyományosan a nagygyűlésen és több más nagygyűlésen is, vagy több más ilyen konferencián is szokásos bankett vacsorát rendezni, amely nem jár, hanem befizetésre a résztvevők önként jelentkeznek. Ezt a bankett vacsorát azoknak mondom, akik regisztráltak rá, kivételes nehézségek árán fogjuk tudni lebonyolítani, hiszen az eredeti szándékunk az volt, hogy a Dunán hajókázva nézhessük meg Budapest szépségeit, és így legyen a bankett vacsora. Ezt a természeti erők sajnos megakadályozták, mert ma estétől hajózási zárlatot rendeltek el. Továbbá, ahol be kellett volna szállnunk, a Vigadó téren, ott a alsó rakpart már víz alatt van, és tegnap este lezárták. Ezért szeretném jelezni, hogy a hajón tartott bankett meg lesz, holnap a megfelelő időben, úgy, ahogy a bankett meghívón szerepel, de a beszállás nem a Vigadónál, hanem a Boráros téri hajó megállónál lesz. A holnapi nap folyamán egy térképet ki fogunk tenni ide a bejárat mellé, és ott mindenki megnézheti, hogy hol tud beszállni, és a hajó lesz a bankett hajózás nélkül, mert ugye hajózni már nem lehet. Próbáltuk elmagyarázni a BKK-nak, hogy navigare necesse est, de azt mondták, hogy ugye van ennek egy folytatása is, de ez azt jelenti, hogy hajózni muszáj, a folytatása az, hogy élni nem muszáj, mert vive ne est necesse. Mi azt gondoltuk, hogy akkor inkább élünk és a hajózásról lemondunk, szeretettel várunk mindenkit ezen a helyen. Amint láthatják, és már szokásos a nagygyűléseken is, minden teremben és minden helyszínen, valamint az aulában és környékén is önkéntesek dolgoznak. Ők részben pszichológus hallgatók különböző egyetemekről, elsősorban az ELTE-ről és a Szegedi Tudományegyetemről, részben pedig a rekreációs szervező, sportszervező szakos hallgatók, akiknek ez egyben gyakorlat is. Tessék szíves lenni minden ügyben bizalommal fordulni hozzájuk, már regisztrációnál is lehetett velük találkozni, és hogy könnyen fel lehessen őket ismerni, mindegyikük egy ilyen kendőt visel valahol. A résztvevők számára fontos rejtvény, megtalálják, hogy az illető önkéntesek hol viselik ezt a kendőt, mert hiszen az nem mindig triviális, hogy a nyakán viseli, vagy valahol máshol viseli. Aki kitalálja, az jutalomból a szolgáltatást, amelyet az önkéntesek nyújtanak, igénybe veti. A negyedik esemény, amiről szeretnék szót ejteni, ugye az, hogy a nagygyűlés záró ünnepére, ugye péntek délután kerül sor, hogy a programfüzetbe szerepel, és a végén egy boroskás szendvicspartit is rendezünk, tehát aki kitart péntek délután 16 órakor lent az aulában, szeretettel várjuk egy borokkal egybekötött szendvicspartira. Mindenkinek kívánok a szervezőbizottság nevében is kellemes konferenciát, résztvételt, sok szakmai újdonságot és kellemes szórakozást az eseményekhez, és még annyit szeretnék megjegyezni, hogy a szervezőbizottság tagjai ilyen sárga badge-el járkálnak. Állunk önöknek rendelkezésükre, bármilyen ügyben kérem, hogy keressenek bennünket, és mi szívesen segítünk. Köszönöm szépen, minden jót kívánok! Kedves hallgatóság,
most szeretném elmondani az elkövetkezendő 1,5 óra programját. A hivatalos megnyitó ezzel befejeződött, de közvetlenül most szünet nélkül kerül sor egy előadásra a Magyar Pszichológiai Szemle online rendszeréről, melyet Pók Andrea fog nekünk prezentálni. Ez egy 15 perces bemutató lesz. Nyilván 15 perc nem alkalmas arra, hogy ennek az online működésnek minden csinyát, binyát megismerjük, de azt, hogy felhívjuk rá a figyelmet és az alapvonalakat megismerjük, arra lehetőségünk lesz. Ezek után 10 perc szünet lesz, és 3:30 kezdődik majd Hunyadi professzor úrnak a plenáris előadása, melyre ebben a teremben kerül sor, és mindenkit szeretettel várunk. Szeretettel köszöntöm a nagygyűlés résztvevőit. Pók Andrea vagyok, amint a bevezetőből elmondták önöknek. Az akadémiai kiadóban dolgozom, pre-press menedzserként. Az akadémiai kiadó a legutóbbi időben átszervezte a tevékenységét, és az angol kiadók mintáját követve STM, azaz tudományos, technikai és orvosi szerkesztőséget hoztunk létre. Én ezen belül a tudományos, azaz az elméleti, humán és művészeti részlegnek vagyok a vezetője, és mint ilyen a tudományos folyóiratoknak, az elméleti tudományos folyóiratoknak a szerkesztője is, így a Magyar Pszichológiai Szemle és a Pszichológia folyóirat is az én vezényletem alatt működik, és jön ki, remélhetőleg, hogy időben és ismerik a tevékenységünket. Az akadémiai kiadó 1828-as évekre visszamenő tevékenysége óta az első kiadvány az a magyar nyelv helyesírási jegyzéke volt. Ez a kiadvány mintegy reprezentálja a magyar, az akadémiai kiadónak a tevékenységét is, hiszen a reformkor óta a mai napig vezető produktumunk és kiadványunk, és most már nem csak nyomtatott formában jelenik meg, hanem van egy olyan változata, amihez CD verzió is tartozik, illetve most már az interneten is mint egy online elérhető. Ezzel csak azt szeretném reprezentálni,
hogy a régi, ahogy mondta a kedves díjátvevő, az nem csak öreg lehet, hanem meg is tud újulni. És ennek keretében szeretném bemutatni, hogy a pszichológiai szemle hogyan újult meg. Körülbelül másfél évvel ezelőtt kezdtünk Plégy Csaba professzor úrral beszélgetni arról, hogy mi az a tevékenység, amivel a kiadó tudná segíteni a szerkesztőség munkáját. Az akadémiai kiadó talán leginkább a könyveiről ismert, hogyha bemegyünk egy könyvesboltba, akkor nagyon sok helyen találkozhatnak az angol-magyar szótárral, vagy a francia szótárral, vagy az Eckhart-féle szótárral, vagy az orosz szótárral, de emellett most már nagyon büszke vagyok arra, hogy a társadalomtudományi szerkesztőség képviseletében elmondhatom, hogy az akadémiai kézikönyv sorozatunk is most már 10 tagra növekedett, és emellett a kiadók közül a legnagyobb a tudományos folyóiratportfóliónk. Több mint 60 tudományos folyóiratot publikál az akadémiai kiadó. A vezető nagy kiadványok mellett, ami hát ez esetben a természettudományokat illeti, 24 társadalomtudományi folyóiratunk van, és a tevékenységet nem sorolnám fel ebben a rövid időben, de arra szeretném felhívni a közönség figyelmét, hogy az akadémiai kiadó rendelkezik a legnagyobb impact-faktoros folyóiratportfólióval. Az impact-faktoros folyóirataink száma 2005 óta 10-ről 22-re emelkedett, és a kiadó nagyon intenzíven tevékenykedik, természetesen a szerkesztőségekkel együtt, de nagyon támogatjuk a szerkesztőségeknek az ebbeli erőfeszítéseit, és minden lehetőséget megteszünk arra, hogy ezt elősegítsük. És azt is elmondhatom, hogy most már nem csak a természettudományos folyóiratok körében találhatók impact-faktoros lapok, mert ott tényleg nagy a verseny. Olyan természettudományos folyóirataink is vannak, amik az adott szakmában, tehát a Journal of Thermochemical Acta, vagy pedig a radiológiai folyóiratunk piacvezető, és tényleg a csúcs színvonalhoz tartozik, és ők képezik a törzsét ugye, a folyóiratállományunknak, de emellett azért el tudom mondani, hogy a Neohelikon impact-faktoros, és legutóbbi időben impact-faktort kapott az Acta Ökonomika is, és jegyzik már az Acta Orientáliát is, és a Studia Musicologicát is, és igenis, hogy nagyon sokat tehetnek a szerkesztőségek azért, hogy ezt növeljék, ezt a számot, és ugye ezt gyakorlatilag az idézettséget jelenti, és miért van az, amiért mi mindent megteszünk, hogy az idézettséget növeljük. Tehát gyakorlatilag 2005 óta van fönn a Magyar Pszichológiai Szemle az akadémia kiadó online folyóiratai között, de gyakorlatilag már 2001 óta működik az akadémiai kiadónak ez a szájtja. Legutóbbi időben a Metapress a szolgáltatónk, gyakorlatilag az online konzorciumoknak a 70%-át lefedi. Aki akadémiai intézetben vagy nagy egyetemen hozzáfér a hálózathoz, az
valamennyi számítógépen elérheti az ERIS rendszeren keresztül az akadémiai kiadó folyóiratait. Ezt is biztosítjuk a folyóirataink számára. Ezen kívül SVEC, tehát csak egy néhány nevet írtam fel a táblára, amivel szeretném jelezni, hogy nemzetközi szinten is képviseljük a folyóiratokat. A MetaPress-nél el tudtuk érni azt, hogy most már be lehet állítani olyan szolgáltatásokat, mint a New Issue Alert, vagy az archívumban való keresés. Benne vagyunk a Google Scholarban, előfizetői vagyunk a Crossrefnek, ami szintén azt eredményezi, hogy minél hamarabb megtalálják a folyóiratot, és hogyha valaki idéz valakit, akkor rögtön online összeköttetést tud teremteni ezekkel a helyekkel. És hogy mit jelentett ez a Magyar Pszichológiai Szemle tekintetében? A pszichológiai szemle tekintetében azt jelenti, hogy az online olvasottsága megugrott, tehát gyakorlatilag növekszik. Ugye én ezt 2012. december körül töltöttem le, tehát akkor még a 4-es szám az akkor jött ki, tehát valószínű, hogyha már ma letölteném ugyanezt az adatbázist, akkor ott is egy magasabb szám lenne. Lényeg az, hogy ugrásszerűen növekszik az elérése, és azért, hogy ugye itt tulajdonképpen egy technológiai folyamatnak a végét mondom, amikor is a nyomtatvány, a kiadvány az olvasóhoz kerül. Nagyon hiányzott egy olyan láncszem, hogy az eleje, tehát amikor elindul egy cikk, elindul egy folyóirat lapszámnak az összeállítása, akkor is kapjon online támogatottságot a folyóirat. És ez az, amire utaltam a bevezetőmben, hogy Plécsaró professzor úrral arról beszéltünk, hogy a pszichológiai szemlénél bevezetjük az online kéziratbenyújtási rendszert. Hogy ez mit jelent, az gyakorlatilag itt pár programpontban összegeztem. Nagyon nagy segítséget jelent a szerkesztőségek számára. Gondolom többé-kevésbé ismert az a munkafolyamat, ami egy szerkesztőségben folyik. A naponta 60-80 beérkezett e-mail, és hova tettem, melyik mappába, kinek adtam, stb. Ezek a csodálatos élmények, hogy jaj, megtaláltam valamit, azt végső soron elfelejthetjük. Itt egy rendezett, rendszerezett, kommunikálható és mindenki által elérhető formában érkeznek be a folyóiratok, és folyik a bíráltatásnak a benyújtása. Ezen kívül az is nagy előnye, hogy nem helyhez kötött, hiszen az internet segítségével érhető el. Tehát ha főszerkesztő úr például valahol konferencián van, attól még nyugodtan megnézheti az e-mailjeit, és a rendszeren keresztül látja, hogy mi az, amit benyújtottak, mi az, ami elfogadás alatt van, illetve mi az, amit a következő lapszámhoz már el kellene kérni, és gyakorlatilag egy gyors átfutást jelent. Majd az előadásom végén megmutatom, hogy ez mit jelentett a pszichológiai szemle részére. Amikor bevezettük a rendszert, nagyon alapos piackutatást végeztünk. Gyakorlatilag a több rendelkezésre álló rendszer közül 2 nagy nemzetközi piacvezető cég közül az ERIS cégnek az Editorial Manager rendszerét választottuk ki. Ezen a grafikonon azt szerettem volna ábrázolni, hogy milyen dinamikusan fejlődik ennek
online benyújtó rendszernek a folyóirat köre. Tehát ez azt jelenti, hogy ennyi folyóirat használja az editorial menedzser rendszert. Olyan nagy cégek, mint az Elsevier vagy a Springer ragaszkodnak ehhez a rendszerhez, nem is a kiadók, hanem a szerkesztők. Az akadémiai kiadó jelenleg a szerkesztőségei számára, a szerkesztőség számára ez nem kerül pénzbe, mert a kiadó fizeti ezt a díjat azért, hogy szeretnénk elérni, ha minden folyóirat megfelelő kéziratellátottsággal rendelkezne, és időben és dinamikus leadással tudna dolgozni. Egy pár folyóiratot feltettem, amelyek először kapcsolódtak be az editorial manager rendszerén keresztül egy ilyen online submission rendszerben, és hát a Nature is ezt használja, azért azt feltettem, mert azért az nem semmi, hogy ugyanahoz a rendszerhez tartozni. És végül a Magyar Pszichológiai Szemle gyakorlatilag 2012. júniusában indultunk el a rendszerrel. Ez a honlapja az online submission rendszernek illetve oldala. Ezen keresztül be lehet nyújtani magát a kéziratot, ezen kívül számos információt tartalmaz, azon kívül, hogy be lehet linkelni, ezen kívül különböző segítségeket és különböző információs rendszereket el lehet érni. Az akadémiai kiadónál most már 27 folyóirat használja ezt a rendszert, és 3 további folyóirat tesztelés alatt van, tehát ez azt jelenti, hogy már beállítottuk a szájtját, de gyakorlatilag még tanulgatják, és nem merik élesre állítani. Például a pszichológia folyóirat is ilyen, ami remélem, hogy hamarosan ez is be fog indulni. Megvallom őszintén, hogy senkinek nem könnyű átállni a hagyományos rendszerről, kapok egy e-mailt, jaj, milyen egyszerű, onnantól kezdve egy szigorú munkarendben dolgozva kell végezni a feladatokat, és ugye ez nem olyan egyszerű, hogy a szokásoktól eltekintsünk. Gyakorlatilag ez az ábra azt mutatja, hogy itt az előkészítés folyamata, tehát a peer review folyamata az, ami az editorial managerben segítésre kerül, tehát a benyújtástól a döntéshozatalig, tehát az acceptance-ig segíti a rendszert. Az egyéb, a prepress feladatok egyelőre még hagyományos módszerrel folynak. Ez az átállás folyamatát mutatja. Gyakorlatilag a Magyar Pszichológiai Szemlénél 2 hónap kellett az éles beállításig, és mint említettem, 1 éve jubilálunk, és ez az ábra pedig már az eredményt mutatja, tehát gyakorlatilag az elfogadott kéziratok és a benyújtott kéziratok számát és arányát mutatja. Tulajdonképpen a benyújtott kéziratok száma nő, és egy ugye hosszú kiválasztási rendszer alapján egyre több kéziratot tudnak elfogadni egyre biztonságosabban. Viszont amit szeretnék megmutatni, a kiadóként nem nagyon szeretünk negatív grafikonokat mutogatni, viszont ezt a grafikont büszkén megmutatom, hogy amíg a 12 folyóirat cikketnek az átlagos döntéshozatalig az átlagos átfutási ideje 70 nap volt, addig 2013-ban 53 napra sikerült leszorítani.
Tehát remélem, hogy minél több folyóiratnál ezt be tudjuk vezetni, és köszönöm, hogy meghallgattak, és nagyon sok sikert kívánok a konferenciához, és remélem, hogy akkor találkozunk a folyóirat hasábjain. Köszönjük szépen! Most 10 perc szünet lesz, és utána pontosan félkor kezdődik Ümidi professzor plenáris előadás. Bármilyen